Trianon. Képzeld el, hogy 1918 tavaszán a békés családi otthonodban olvasod az újságot. A frontról érkező hírek érdekelnek. Oroszország kilépett a háborúból. Romániát megszállta az osztrák-magyar-német hadsereg. Szerbia vereséget szenvedett, és nincs ellenséges katona magyar földön. Nyugodt vagy. Hónapokkal később viszont összeomlik a monarchia. Egy idegen országban találod magad, ahonnan menekülnöd kell. Mindenütt terror és megszállás pusztít. Az otthonoddal együtt elcsatolják Magyarország területének 2/3, és egy marhavagonban kell töltened az éjszakát. 1918 és 1919 a magyar történelem mélypontja volt. A vesztes háború terhétől sújtott országon végig söpört a modern történelem legpusztítóbb világjárványa. Lelőtték a miniszterelnököt, kitört az őszi rózsás forradalom, erőszak és leszámolás hangulata uralkodott az utcákon. A békepárti Károlyi kormány a frontról visszaérkező katonaság leszerelését sürgette, abban a hiú reményben, hogy ezzel csökkentheti a káoszt, és a győztes hatalmak jó indulatát is elnyerheti. Ez a stratégia végzetesnek bizonyult. Hamarosan kommunisták kezébe csúszott át a hatalom, és Magyarország újabb háborúban találta magát. A Tanácsköztársaság hiába akarta a kommunista világforradalom ábrándját kergetni, honvédő háborúra kényszerült, míg a román megszállás és az ellenforradalom véget nem vetett a vörös uralomnak. A magyarokat csak ezután a tragikus időszak után hívták meg a trianoni békeszerződésre, amikor Károlyi Mihály és Kun Béla is már messze járt. A békedelegáció komoly tudományos felkészültséggel és jól kidolgozott jogi, történelmi, statisztikai, földrajzi érvkészlettel érkezett, de hiába kért Aponyi Albert a népek önrendelkezési jogára hivatkozva népszavazást, kiderült, hogy a határokról a győztes hatalmak már azelőtt döntöttek, hogy meghallgatták volna a magyarokat. Azért zúzták szét hazánkat, hogy meggyengítsék a régiót. Elcsatolták az ország területének több mint 2/3, lakosságának több mint a felét, a kulturális etnikai szempontok figyelembevétele nélkül. Az elszakított területek lakóiból minden harmadik magyar volt. Szélsőségesen lecsökkentették a magyar haderő képességeit. Szervesen összekapcsolódó régiókat és településeket választottak el egymástól. A periféria erős polgári kultúrával rendelkező nagyvárosait elszakították az országtól, megalapozva ezzel a Budapest vidék ellentétet. A termőföld, az ipartelepek, az út- és vasúthálózat több mint felét elcsatolták. Tönkretették a magyar közlekedés és a gazdaság szerkezetét. Nem csoda, hogy sokan Magyarország halálos ítéletének tartották a békediktátumot. Trianonban mégsem az a legmegdöbbentőbb, hogy mekkora igazságtalanságot követtek el a magyarokkal szemben, hanem az, hogy az ország ennek ellenére talpra tudott állni, és az emberek minden szenvedés ellenére hittek az újrakezdésben. Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában. Ezzel a verssel kezdték a tanórákat a trianoni Magyarország első 2 évtizedében. Amikor a békeszerződés törvénybe iktatásakor Huszár Károly felolvasta ezt a nemzetgyűlés előtt, pártállástól függetlenül mindenki felállva kiáltotta, hogy hiszünk. A jegyzőkönyv tanúsága szerint a szélső balról bekiabálták, hogy ámen. Ez volt a nemzeti minimum, és az is kell, hogy maradjon. Minden valószínűség ellenére Magyarország Trianon után bebizonyította, hogy a legnehezebb helyzetben is talpra tud állni. Az ellehetetlenített nemzet képes volt az összefogásra, és a kétségbeesést, a múltba révedést, a kishitűséget félretéve újult meg. Ha nem így lenne,
Valószínűleg már nem beszélnénk magyarul, nem emlékeznénk, és nem is terveznénk. Nem lennénk itt. Kiderült, hogy valószínűtlenül nagy sorscsapásokat is képesek vagyunk túlélni, ha összetartunk, és nemzetben gondolkodunk. Trianon tanulsága az, hogy mi magyarok kivételes nemzet vagyunk.